Három hagyományos bicikli és két elektromos rásegítésű kerékpár áll a vármegye háza előtti téren. Az önkormányzat csütörtökön vehette át a 0 kilométeres eszközöket, amelyeket a korszerű határok infrastruktúra sikeres Kárpátok régió, azaz a MOBI projekt keretében vásároltak valamivel több mint 2 millió forint értékben. A beszerzés célja szemléletformálás, a mobilitás népszerűsítése, valamint hogy példát mutassanak az üvegház hatású gázok kibocsátásának mérséklésében. Egy Magyarország, Ukrajna, Románia, Szlovákia együttműködési projekt keretében lettek beszerezve ezek az eszközök. Eredeti pályázatnak is a mobilitás megvizsgálása volt a célja, illetve egy rövid kerékpárutat is tudtunk építeni ebből a programból Kárpátalja területén, amely az ottani közlekedés segíti. Az egész program az persze szélesebb aspektusból vizsgálta a határok átjárhatóságát, közlekedési kapcsolatokat, a folyókon való átkelés lehetőségeit is, amelyeket a következő években, hát remélhetőleg a háború után tudunk hasznosítani az infrastruktúra fejlesztésben is. Ezekre ráépítve lehet infrastruktúrát is fejleszteni a határon átnyúló mobilitás érdekében, a tervekre felhasználva. Addig pedig maradt a szemléletformálás, ami olyan csak pontos határ mindkét oldalán, olyan mozgásformákat ajánlani, olyan célhoz jutási formákat ajánlani, amelyek egyre kevésbé szennyezik a környezetet. A hagyományos kerékpárok között van férfi és női vázas is, az elektromos bringák pedig megfelelnek minden előírásnak. Az unió szabályozás szerint ugyanis minden pedelek szabványú elektromos kerékpár esetében a rásegítésnek le kell kapcsolnia, ha eléri a 25 km/h sebességet. Addig is csak akkor szabad gyorsítania, ha tekerjük a kerékpárt. Az eszközök beszerzése nem csak a vármegyeháza dolgozóinak szolgál ösztönző példaként, más is használhatja majd. Alapvetően a vármegyeháza dolgozói, tehát szívesen adjuk a munkatársainknak egy később kidolgozandó szabályzat alapján használható akár hétvégi szabadidős programokra is, de hogyha közösségek jelentkeznek nálunk, osztályközösségek, hogy 5 darab kerékpár hiányzik nekik egy hétvégi programhoz, akkor biztos ebben is szívesen segítünk, hogyha lesz erre remélhetőleg jelentkező. Ez a projekt is jól mutatja, Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegye önkormányzata elkötelezett a klímavédelem, az energiahatékonyság és fenntarthatóság iránt.